Lassan 14 éve kezdtem el csinálni, és ugye az eleinte csak ez egy gyűjtő szenvedély volt, én is gyűjtögettem a ruhákat, dolgoztam stylistként, meg divat újságíróként, úgyhogy azért valamilyen szinten kapcsolódott a divathoz a munkám, viszont szerettem volna valami sajátot, ami egyedi. És már olyan tini koromban is sokszor seftelgettem a kis ruháimmal, meg nagyon szerettem turkálóba járni, meg nekem ez fontos volt, hogy egyedi ruháim legyenek, és ugye 90-es években még nem nagyon voltak ilyen üzletek, úgyhogy nekem az egyedi ruháim azok általában turiból voltak. Nálunk nem csak ruhák vannak, hanem nagyon sok egyedi tárgy is van. Én nagyon szeretem a porcelánokat akár, vagy van például itt egy ilyen antik színházi látcső, tehát nekem ezek is fontosak, és már a szüleim is sokat jártak bolhapiacokra, és ezt így magamba szívtam igazából már akkor is, hogyha nagyon jó, hogy az embernek vannak basic dolgai, de hogy fel lehet dobni a lakást mindenkinek, tehát bármilyen stílusú ember tényleg talál magának szerintem egy antik piacon olyan darabot, amire azt mondja, hogy na ez szuper, ez még 20 év múlva is tetszeni fog, és érdemes beruházni rá. Vintage-boltokban ugye már különlegesebb válogatott, ruhák, kékszerek, kiegészítők vannak, viszont jó minőségűek, sokáig bírják, egyediek, és tényleg a bolygó érdekében tök jó, hogyha nem gyártunk, hanem ami megvan, abból gazdálkodunk. Eleinte fiatalok voltak erre inkább nyitottak, vagy az idősebbek, akik felismerik a saját fiatal korukból a dolgokat, viszont most már azt mondhatom, és ennek nagyon örülök, hogy nagyon-nagyon vegyes, és tényleg az elegáns ügyvédnőtől kezdve a bohém hippi stílusú fiatalig, tényleg mindenki talál valamit magának. Én azért szeretem ezeket a darabokat, mert például van egy régi antik goblin táska vagy bőrtáska, és a minősége, tényleg ez 20-30 évvel ezelőtt is úgy megcsinálták még a dolgokat, hogy simán használható és jó állapotú még most is. Úgyhogy nem csak, hogy különleges és egyedi, hanem nem csak egy szezonig van velünk, hanem akár tényleg még sok év van bennük. Alapvetően az a fontos, hogy a tárgyak megtalálják a tökéletes gazdáikat, és azt vedd meg, amire szükséged van, és amit imádni fogsz. És így megtalálják egymást a tárgyak, és mindenki boldog, szóval nem feltétlenül kell minden áron eladni, hanem ha valami megszólít téged és különleges, akkor igen, arra érdemes beruházni. Ezeket egyébként mi csináljuk, igazából új életet adunk, veszünk egy régi vintage vagy használt farmer jacket, és akkor olyan dolgokat varrunk rá, ami nekünk is tetszik, meg nyilván népszerűbb. Vannak zenekaros verziók is, amiket így akár a Balkávidben meg lehet kapni, de az én kedvenceim, amiket az antik piacokon szoktunk találni, akár régi kép, vagy valami megmaradt antik goblin, főleg én ezeket nagyon szeretem. Ezek tényleg ilyen kidobás szélén álló dolgok, szóval így az értéke sem olyan nagyon nagy, viszont nekem nagyon tetszenek. És ezeket szoktuk még jackire felvarni, mert ezeket utána évekig lehet hordani. Tényleg nagyon különleges, garantáltan csak egy van belőle, és annyira szépek. Ez is például ez egy antik anyag volt, amin több ilyen hímzett minta volt, és ebből már csináltunk kettő jackit, és még van egy ezen kívül. Tehát felvágtuk darabokra, és akkor így rávarjuk a jackire. Szóval így lesz belőle egy teljesen egyedi dolog, ami vintage is, újrahasznosított is, és tényleg nagyon egyedi. Úgyhogy nekem ezek ilyen szívem csücskei, hogy így mentsük meg azokat a dolgokat, amiket régen sok munkával, kézzel akár megcsináltak, és akkor ezek ne elhalódjanak, hanem szülessenek tényleg újjá, és hordjuk őket újra, úgyhogy ezeket külön szeretem.